Nagy erejű támadással fenyegette meg Recep Tayyip Erdoğan aszír elnököt, ha nem fúj visszavonulót Idlib tartományban. Az úgynevezett feszültségcsökkentési övezetről tavaly egyezett meg a török és az orosz államfő Szocsiban. Bashar al-Assad csapatai viszont december óta fokozatosan nyomulnak előre, és már 600 négyzetkilométert visszafoglaltak a felkelőktől. Ha csak egyetlen török katona is megsérül a harcokban, a Szocsi megállapodás értelmében mindenhol támadást fogunk indítani a szíriai kormányerők ellen, szögezte le Erdoğan. A damaszkuszi rezsim azt állítja, hogy csak a megmaradt terrorista sejteket támadják, orosz segítséggel. Az ENSZ szerint viszont egyre több a civil áldozat. Assad és az őt támogató orosz, illetve iráni milíciák tömeggyilkosságot követnek el. Erdoğan egy hete még finomabban fogalmazott. Akkor arra kérte szír kollégáját, hogy február végéig vonja ki csapatait Idlib környékéről. A hangnemváltás valószínűleg annak köszönhető, hogy az offenzívák miatt december óta 700 ezer ember hagyta el otthonát, többségük pedig a már most is túlzsúfolt török menekült táborok felé vette az irányt.